Sziasztok! Rajzoljunk együtt Valentin napi Hello Kitty-t! Kezdjük a masnia megrajzolásával. Egy kört rajzolunk, aminek a két oldalára két-két félkör kerül. Ide a masnia fölé megrajzoljuk az egyik fülét. Így. Majd innen húzunk egy vonalat, és megrajzoljuk a másik fülét is. Ebből egy ívelt vonalat húzunk körülbelül idáig. Majd innen egy nagyobb ívelt vonalat idáig. Ide rajzolunk egy szívecskét, amit a kezében fog. Megrajzoljuk a szív egyik felét, majd idáig a másikat, és ide kerül a keze, így. Majd befejezzük a szívecskét. Két oválissal rajzoljuk meg a szemeit. Majd egy újabbal az orrát is. Ide kerülnek a bajszai. Folytassuk a ruhájával. Egy ferde vonalat húzunk innen, majd hullámvonalakkal el is készült a szoknyája. Ezt díszíthetitek kedvetek szerint. Rajzoljuk meg a lábait. Ígyni. Végül rajzoljuk meg ide a másik kezét is. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!